Na ezt nézzétek, srácok! Sziasztok, Joe vagyok. Alex haveromnak a Civic szedánja van itt. Kisavítás. Ezt kéne megoldanunk, hogy föl lehessen tenni a hátsó lökhárítót rendesen. Hát gyártunk oda egy elemet. Illetve ezt most fedeztem fel, hogy a másik oldalon hogy valaki ügyesen már levágta, tehát nincs ott. Beszélek vele, hogy esetleg ide is gyártsunk egyet, illetve itt van még egy kisebb luk, amit most befoltozunk majd. Ezek a feladatok. Na, tartsatok majd is velem, nem majd is, most is velem. Lökjetek egy kommentet, lájkoljatok és iratkozzatok föl, mert nagyon-nagyon gyűjtöm még a feliratkozókat. Első körben megemelem az autót, aztán jövünk vissza. Na, jöjjön a vitani való rész. Legalábbis az egyik. Ha megnézzük, ez a negyed, ez már új, ez ki lett cserélve. Itt lett elég csúnyán megcsinálva. Nem egy szép lakotos munka, ami ezen az autón már volt végezve. Ez látszik a hátsó küszöbb végeken is, hogy nem jogdazó, sem megyünk be. Ezt kell kijavítanunk, hogy a lökhárítót föl lehessen tenni. No, hozok valami erőgépet, és elkezdem ezt lebontani, ha egyáltalán kell hozzá erőgép, vagy csak simán átnyúlok rajta. Ja, hát nem sok minden maradt meg belőle. Aha. Volt valami, akármi rajta. Mindegy, én ezt először földrótozom. Ezeket a furatokat be akarom mérni, akarok egy sablon csinálni, mielőtt bármit is vágok, hogy ezek a furatok meg legyenek jó helyen. Megcsinálom ezt a sablont a furatokkal, és utána fogom levágni, de most még először ezt, amit drót haranggal én ezt le tudok szedni róla, azt leszedem rostát. Illetve elkezdem ezt a részt is itt lekaparni, itt van valami varrattömítő, alvázvédő, akármi. Ugye ez itt dupla lemez, tehát ez a belső lemez, ez jön elvileg így. Ha láttatok ebből valamit, így. És ez egy külső lemez, tehát itt elvileg két lemezünk van. Legalábbis szerintem. Másik oldalon nincs már meg, tehát nem tudom megnézni. Na, hozok valami erőgépet, fölteszlek állványra benneteket is, akkor mutatom, hogy mit alkottam. No, az ott ugye a csomagtartó már, az a csomagtartó lemeze, tehát azt mondja, hogy és az elvileg onnan jön, tehát kell ide egy lemez nekünk. Ezt belülről is meg kell csiszolnom, ezt a lemezt, hogy ez meddig rossz. Ezt itt, nem tudom, hogy láttátok-e, azt. És megnézni, hogy ott meddig rossz, hogy ott bele kell javítani. Lehet, hogy egy kicsit igen. És itt látszik, hogy hol fogunk vágni. Tehát nagyjából így, ezt így lenyessük. Egészen odáig. Ez itt jó lemez. Ez itt abszolút jó lemez. Ez itt nem jó lemez. Tehát, hogyha akarom, akkor így meg tudom hagyni. Így. Ezt a belső felét, és akkor ezt újra építem. Jó, megnézzük, hogy hogy célszerű ezt megcsinálni. Ez itt gumitömítő, tehát ez itt egy varrattömítő. Mindjárt kipiszkálom, és akkor nézzük, hogy milyen ott a lemez.
És látjátok, itt volt duplázva a lemez. Jep. Nagyjából így lehetett, ahol ki van rohadva nagyon, ott lehetett duplás. Hát igen, amikor ennyi marad, és a másik oldal sincs meg, akkor már csak találgatunk. Na itt a csomagtartó felől is látjátok, kivettem már ott a varraktömítőt. Hát ezek meg kell dörgölünk egy kicsit dróttal, de alapvetően fél centit kell levennünk belőle. Innen kívülről látszik, tehát ezt a fél centit ezt levesszük belőle, és utána már jó lesz az anyag. De mindjárt kiveszem ezt a darabot, és hozzáférek a csiszolóval, és akkor meglátom, hogy meddig rossz. Itt megtaláltuk, hogy meddig rossz, itt még keressük. No, ez lett akkor a végleges luk. Itt a külső lemezem. Ezt most én lesablonozom, legyártom, és mutatom, hogy alakult a dolog. Oda fogom próbálni, ugye ezt meghagytam ezeket, mert így látom nagyjából, hogy merre volt, hogy nézett ki ez a külső lemez. Ugye ezt először legyártom, de nem hegeztem föl. Lesz hova igazítani már a belső lemezt, és ennyi. Ezzel fogunk így haladni. Na, mint látjátok, megvágtam a kasznit. Elkészültek a darabok. Ez a belső. Ő a külső. Most az jön, hogy elkezdek hegeszteni. Úgyhogy felállványoznak benneteket, és akkor nézhetitek, hogy hegesztem meg. Na, így néz ki frissen fölvarva egy ilyen cucc. Ugye ott már van benne csiszolás, mert ott meg kellett néznem. Kicsit állítanom kellett a cuccom, mert túl nagy puklit alatt evett.
meg ott van régi lemez, új lemez, régi hegesztés, új hegesztés, úgyhogy ez most kész, ezt én becsiszolom. Ugye ez a felét még amúgy is dolgoznunk kell, mert jön még rá a külső lemez, tehát ezt be kell csiszolnunk. Meg én szeretem becsiszolni ezeket a belső részeket is. Látszik, hogyha van rajta esetleg luk, hogyha hagytam lukat, előfordul mindenkivel, hogy hagy lukat, én is hagyhatok. Megtaláljuk is, akkor odapöttyözünk, hogyha hagytam, illetve nem áll meg benne a gané, és minél simább a felület, annál kevésbé áll meg benne a gané, és kezd el rohadni, gyűjti be a nedvességet, a koszt. Úgyhogy most én ezt becsiszolom. Na, bent van a helyén, be van csiszolva, most jön egy kis hegesztető alapozó, és hozom a következő darabot, és kezdem azt is hegeszteni. Na, fönt van már a külső része is. Annyi, hogy a ponthegesztéseket nem csináltam még meg, ezeket holnap megcsinálom. Itt a hegesztés, a felső rész, azt már átnéztem, az úgy jó is lesz. Itt ezt le kell még csiszolnom, viszont elment minden nap, meg nagyon megy is le, úgyhogy mára ennyi. Ma szombat van, vasárnap folytatom. Igen, ezt ponthegesztéssel fogjuk csinálni, ezt a részt. 1, 2, 3, 4 ponthegesztés ide, talán ide egy 5., 6, 7, 8 darab ponthegesztés lesz. És stabil lesz, mint a forint, öcsém. Jó, nem tudom, hogy a forint mennyire stabil. De ez stabil lesz. Na, rám sötétedett, holnap folytatás. Na, hát ez föl is van pontozva, föl is van hegesztve. Ezt most lefújom az egészet rozsdátalakítóval, a szárad, és utána kap epoxilapozót, aztán a hegesztési varratokat itt körbe varrattömítőzöm, és belül is varrattömítőzöm, az fontos, meg ott belül is varrattömítőzöm, és gyakorlatilag ez kész is van. Megyünk tovább, van még egy kis lukunk, itt. Ott azt már fölköszörültem, fölcsiszoltam, illetve megcsináljuk ezt az oldalt is normálisra. Ha már itt vagyunk, oda is gyártunk egy foltot, hogy normálisan föl lehessen tenni a lökhárítót. Na, ez lesz a következő. Na, elkészült ide is a folt. Ezt most már varhatnám is föl, de még nem teszem, mivel leveszem. Gyere már. Itt alatta, ahova hegeszteni fogok, ezeket le akarom passziválni. Tehát ez rozsdátalakítós kezelést kap először, azzal várunk egy kicsit, és hogy száradjon, és utána fogom fölhegeszteni ezt. De ez gyakorlatilag hegesztő, ugyanígy ponthegesztéssel ezeket, mint a túloldalt, ez a Vevoros kis olcsó ponthegesztő, ez egész jól működik, úgyhogy használom. Aztán nekiadnak. Na, ez így gyönyörű szépen dolgozik a rozsdátalakító. Nem sokára lefújhatjuk. Epoxi alapozóval. Itt is passziváltam a felületet, ahol dupla lemez lesz. És akkor nézzük, hogy itt mire gondolt a költő, te Jézus Úristen. Na, most itt az van, hogy ez ide lett taknyolva, hogy két önmetszővel föl lehessen tenni a hátsó lökhárítót. Ha megnézzük, ez itt a cserélt negyednek a darabja, ami itt jön le. Ez rendesen nem lett lekezelve, én úgy veszem észre. Valahol ott addig tart. Én ezt nem fogom kijavítani. Tehát a negyedbe itt nem fogok belenyúlni. Annyit fogok tudni csinálni, hogy legyártom ezt a részt ide, ezt innen kiveszem, és megcsinálom a furatokat, hogy a lökhárító tartó konzol. Mindjárt mutatom, hogy ez hogy néz ki.
Lökhárító tartó konzol, ez a balos. Ide föl tudjon jönni. Tehát ez a lökhárító tartó konzol. Ennek kell följönni, és ehhez kell ott annak a csavarhelyek rögzíteni a lökhárítót. Úgyhogy ez a cél, hogy ezt megcsináljam. A másik oldalt elég jól lemértem, bemértem, az alapján le tudom gyártani majd ezt a sablont, és megcsinálom ide a foltot. Általában igyekszek a eredeti lemez sorrend és rétegek helyreállítására, de itt már annyira bele van nyúlva, hogy ezt már nem tudom reprodukálni, az eredetit, viszont egy nagyon hasonlót csinálunk ide. Sajnos nem jó javítások kerültek erre az autóra, tehát egy olcsó lakatos szarmunkát csinált. Na, kivágom most ezt a tucot, kicsit kölcsiszoltam már itt ezt a ívet. Most ezt én kivágom innen. Ez az egyetlen, amit rendesen odavart a majom. Na, elkészült ez az oldal is. Pontosabban a fém munka kész. Ugye föltettem ide. Ez a hivatalos rögzítő eleme ennek a lökhárítónak. Ez így néz ki. Ennek van egy kis mozgástere. Úgy nézem, hogy jó lesz. Nem tudom, hogy mennyire látszik. Semennyire, kicsit jobban. De jónak tűnnek az ívek. Remélem jó helyen is lesz. Nem akkor módosítunk majd a furaton. De ez így néz ki. Belülről ilyen cucc, ez ilyen kis sínben van egy kis mozgástere itt is. Elég érdekes megoldás. Na mindegy, ez jó, és ez meg is van erre az oldalra, másik oldalra viszont ez törött, úgyhogy ezt még meg kell néznem, hogy tudok-e rajta javítani valamennyit. De tökéletes az nem lesz, az biztos. De lehet azért ilyet szerezni bontásból, a másik oldalra például. No, ez lett az eredmény, ez be is van már csiszolva. Mindjárt letakarítom egy kicsit itt a cuccaimat, és akkor megküldöm a szokásos, hát itt még drótkefézek egy kicsit. Aztán jön egy kis rozsdátalakító pihen, epoxi alapozó pihen, varrat tömítő pihen, aztán még egy adag epoxi. Ez a terv. Nem, bocsánat, nem epoxi a vége, hanem alvázvédő rücsivel fogom benyomni. Na, mutatom majd, hogyha teljesen készek. Ez az oldal, közben már megkapta ez a sarkocska a rozsdátalakítót, ez szépen meg is csinálta a dolgát, ez mindjárt kapja az epoxit. No. Iratkozzatok már föl közt. Itt is le van fújva epoxival. Itt meg még csak a rozsdátalakítót kapta meg. Még oda jött az epoxi, és utána szedem elő a varrattömítőt, és ez holnap estére lesz meg. Addigra lesz száraz a varrattömítő, és utána lehet rá egy kis rücsit felszórni. Na, elkészültem. Le van fújva már rücsivel is. Ez a javítás megtörtént. Ez a javítás megtörtént. És az a javítás is megtörtént. Na. Funkciója helyre van állítva az autónak. Tehát ez nem egy restaurálás volt, hanem funkciót állítottunk helyre. Arra tökéletes, hogy fölkerüljön rá a lökhárító. Úgyhogy már ennyi. Mehet vissza az útra, normálisan a lökhárítóstól. Én Joe voltam, tartsatok majd is velem, iratkozzatok föl, lőjetek egy kommentet, és lájkoljatok, az nagyon fontos lenne. Köszönöm szépen, tartsatok majd is velem, meg a szívikekkel.